Sziasztok, Anzsi vagyok! A mai videómban szeretném nektek megmutatni, hogy egy nagyon egyszerű linzer receptet hogyan lehet karácsonyiasítani. Magát a linzert nagyon egyszerű elkészíteni, mármint a tésztáját, korábbi videómban megtekinthetitek ide kattintva, és én már ezt előre elkészítettem, most azt mutatom meg, hogy ebből hogyan lesz karácsonyi linzer. Tartsatok velem, már is mutatom! Tehát az első dolog az, hogy az előkészített linzer tésztát kivettem a hűtőből, nekem egy éjszakát állt már bent, és ugye a linzernél alapszabály, hogy mindig csak annyival dolgozunk, amennyit éppen fel fogunk használni. Előkészítettem már ide magam mellé 2 darab tepsit sütőpapírral, mivel ugye a linzer gyorsan sül, és gyorsan is lehet szaggatni őket, ezen kívül pedig mindenféle karácsonyi kiszúró formát, meg egy kis lisztet ugye a nyújtáshoz. Tehát én most ennek levágom a negyedét, kb. És a többit újra felhasználásig visszateszem a hűtőbe. Kicsit meglisztezem a deszkát, meg a tésztát is. Egy pár mozdulattal átgyúrom, kicsit rugalmasabb legyen. És most pedig kinyújtom, szokás szerint olyan pár milliméter vastagságúra. Az, hogy most kerek alakú, vagy négyzet alakú, igazából teljesen mindegy, mert úgyis ki lesznek szúrva ebből a formák. Próbáljuk meg közel egyforma vastagságúra nyújtani, azt úgy tudjuk megnézni, hogy a kezünket végig simítjuk, és én most itt érzek egy kis kanyart a tésztában, úgyhogy picit nyújtok rajta, és ha körülbelül egyenes, akkor jöhet a szaggatás. Kezdem egy hópehely mintával. Ugye az a lényeg, hogy a rendes linzernek ugye szaggatunk közepét is, ahogy azt láthattátok az előző videóban. Itt most ennek nem fogunk közepet szaggatni, csak egyszerűen kiszaggatjuk a mintákat, és úgy fogjuk összeragasztani. Ugye a lényeg az az, hogy páros számban szaggassuk ki ezeket a mintákat, mert különben nem lesz párjuk, és meg kell ennünk a kimaradt hópelyhet, karácsonyfát, bármit. A kimaradt tésztákat ismét összegyújtjuk gyors mozdulatokkal, hogy ne nagyon melegedjen fel a tészta. Újra kinyújtjuk és kiszaggatjuk esetleg másmilyen formával. Jöhet egy jó kis karácsonyfa forma. Próbáljuk helytakarékosan szaggatni egyébként ezeket a linzereket, mert minél több lisztet vesz fel, annál keményebb lesz, és az nem jó. Hogyha megvan egy tepsínyi linzertésztánk, akkor mehet be a sütőbe. És ne felejtsük el, ezek a tésztadarabok nagyon gyorsan sülnek, úgyhogy szemünk rajtuk legyen, amíg szaggatjuk a következő adagot. Íme kisültek az én kis linzerjeim, mindenféle karácsonyi alakban szúrtam ki, amiben csak tudtam, meg amiben akartam. Úgyhogy most a következő lépés az az, hogy megtöltjük őket. Igazából ezeket a linzereket bármivel meg lehet tölteni, amivel szeretnénk. Én szeretem a hagyományos barack-lekváros megoldást, de meg lehet tölteni eperlekvárral, áfonyalekvárral, pudinggal, nutellával, amivel csak szeretnénk. Hogyha megtöltöttem, mutatok nektek egy jó kis dekorációs ötletet, hogy hogyan lehet ezt még jobban karácsonyivá varázsolni. Tehát azon kívül, hogy megszórhatjuk őket porcukorra, ami egyébként így is nagyon jól néz neki, azon kívül én még olvasztottam itt egy kis csokoládét, ugye így már nem linzer lesz, hanem isle, de nem hiszem, hogy ez bárkit is zavarna, aki szereti a csokit. Itt csokoládét olvasztottam, a szokásos módon. Ezen kívül készítettem még ide egy kis kókuszreszeléket, és 2 fajta szórócukrot, hogy még ünnepiebb legyen. Tehát kezdjük a karácsonyfával. Én ezt jól beleforgatom a csokiba, ugye ez már meg van töltve. Tehát 2 villával kivesszük, rárakjuk egy rácsra, és most tehetünk rá egy kis szóró cukrot, hogy úgymond feldíszítsük a karácsonyfát. Ide-oda 1-2 csillagot, megszórhatjuk egy kis kókusszal, hogy havas karácsonyfát kapjunk közben. Ha a kókusz nagyobb szemű, akkor
nagyon havas karácsonyfa, kisebb szemű, akkor meg olyan szép textúrát ad, és esetleg rakhatunk rá egy ilyen kis gyöngyöket, cukorgyöngyöket. Na de nézzük a többieket. Mondjuk itt van ez a csizma, ezt csak félig mártom bele, hogy csak úgymond itt a felső szára legyen csokis. Igazából csak a képzeletünk szab határt ezeknek a dekorációknak. Úgy dekoráljuk, ahogy éppen nekünk tetszik. Kirakom száradni, megszórom egy kis kókusszal, és akkor olyan, mintha a csizma teteje havas lenne. Elkészültek a karácsonyi lézerek, szerintem iszonyat jól néznek ki. Mindjárt mutatok nektek egy képet az egész tárról. És hát az ízét ugye nem kell bemutatnom, mert ugye linzer, de egyébként nagyon-nagyon finom. Szerintem egy karácsonyi asztalon nagyon szépen mutat. Hogyha tetszett a videóm, akkor nyomjatok nekem egy lájkot, és ne felejtkezzetek el feliratkozni a csatornámra, hiszen további ötletekkel fogok még jönni. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!